Utáni első napot szántuk intézményünk egyik jelentős napjának, hogy egy ünnepi mise keretében a felállított keresztet megáldják. Pünkösd az egyház születésnapja, a keresztény világ Szentlélek eljövetelét ünnepi. Ennek a nagy ünnepnek a hatása talán még a mai napon is folytatódik, és ez az életérzés a mai napon teljesedik ki az ünnepi misével. Itt a helyszínen Darvasföld. Hogy jutottunk idáig? Intézményünk lakóinak mindig is volt igénye arra, hogy legyen egy olyan szabadtéri hely, ahol például a mindenszentek ünnepekben egy-egy gyertyát meggyújthatnak, egy kicsit elvonulhatnak, megemlékezni. Ha egy-egy lakótárs elhunyt, nyilván nem tud mindenki elmenni a temetésére, de ha lenne egy hely, ahol megemlékezhetnénk rá, az bizony jó lenne. Vasné Bafondi Katalin titoktató kolléganőm kezdeményezésére és mint megálmodójára a párja tervei alapján intézményünk dolgozói készítették el a keresztet, melyhez nem csak a munkájukat, hanem a szeretetüket is hozzátették, íme elkészült ez a szép kereszt. Körülötte a virágok elhelyezése szintén a dolgozók és a lakók kezemunkáját dicséri, igazán gyönyörű lett. Ezáltal sikerült egy olyan helyet, egy olyan milliót kialakítani, ami reményeink szerint a csendes elvonulás és a megnyugvásnak a helyszínét fogja szolgálni. Felkérem most Csabrendeki plébános urat ünnepi miséje megtartására és a kereszt megáldására. Köszöntöm a kedves testvéreket, az intézmény dolgozóit és lakóit ezen a szép ünnepen. Pünkösdnek a 8-adában vagyunk még, Szentléleknek az eljövetelét ünnepeljük, azt, hogy ő kiárad a mi szívünkbe, és vezeti és irányítja a mi életünket, nem másfelé, mint Jézus Krisztusnak a keresztje felé. Ezt a Krisztusi keresztet jelképezi az itt felállított szép új kereszt, amelyet majd a Szentmise végén meg fogok áldani. Hívjuk most ebben a Szentmisében mi is a Szent Lelket erre az intézményre, itt lakókra, az itt dolgozókra. Most ezzel a lelkülettel tekintsünk önmagunkba, vizsgáljuk meg a lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket, hogy alkalmassá váljunk az Úr szent titkainak ünnepésére. Trónom a mindenható Istennek és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat léteztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szekőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok életlen Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, megbocsátván bűneinket, vezessen el az örök életre. Amen. Uram,
könyörögjünk. Te a mai szentséges ünnepen egyházadat és általa a világ minden népét és nemzetét megszentelted. Áraszd ki szent lelked ajándékait az egész világra, és töltsd be híveid szívét isteni kegyelmeddel, amellyel egykor elindítottad az evangélium hirdetését. A mi Urunk Jézus Krisztus, a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent Pál apostolnak a Korintusokhoz írt első leveléből. Testvéreim, senki sem mondhatja magától, Jézus az Úr, csak a Szentlélek által. A lelki adományok ugyan különfélék, a lélek azonban ugyanaz. A szolgálatok is különfélék, de az Úr ugyanaz. Sokfélék a csodajelek is, de Isten, aki mindenben mindent véghez visz, ugyanaz. A lélek ajándékait mindenki azért kapja, hogy használjon vele. A test ugyan egy, de sok tagja van. A testnek ez a sok tagja, mégis egy test. Így van ez Krisztussal is. Mi ugyanis mindnyájan egy lélekben egy testületünk, feleségünk által, akár zsidók, akár pogányok, akár rabszolgák, akár szabadok vagyunk. Valamennyiünket ugyanez a lélek töltött el. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Evangélium Szent János könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Amikor a hét első napján beesteledett, Jézus megjelent a tanítványoknak ott, ahol együtt voltak, pedig a zsidóktól való félelmükben zárva tartották az ajtót. Belépett és így szólt hozzájuk: békesség nektek! Miután ezt mondta, megmutatta nekik a kezét és az oldalát. Az Úr láttára öröm töltötte el a tanítványokat. Jézus megismételte: békesség nektek! Amint engem küldött az Atya, úgy küldelek én is titeket. E szavak után rájuk lehelt és így folytatta: vegyétek a szent lelket, akinek megbocsátjátok bűneit, az bocsánatot nyer, és akinek nem bocsátjátok meg, az nem nyer bocsánatot. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Egyből fényes
testvéreim, hogy az én áldozatom és a ti áldozatotok kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anya Szent Egyház javára. Kérünk Istenünk, hogy nyilatkoztassa ki egyre gazdagabban a Szentlélek ennek az áldozatnak titokzatos értelmét, és tanítson meg minden igazságra, amint Szent Fiad megígérte, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Amen. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel, Emeljük föl szívünket! felemeljük az Úrhoz, Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek! méltó és igazságos, Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szemséges Atyánk, mindenható örök Isten. Te húsvét szent titkát azzal tetted teljessé, hogy ezen a napon elküldted a szent lelket azoknak, akiket az egyszülött fiaddal való közösség révén gyermekeiddé fogadtál. A Szentlélek pünköstkor az egyház születése napján minden népre kiárasztotta az Isten ismeret fényét, és a sok különböző nyelvű embert az egy közös hit megvallásában egyesítette. A húsvéti öröm ezért kiárad az egész földre, a nagyvilág örvendezve újjong, a mennyei erők és a hatalmas angyalok a te dicsőséget himnuszát zengik, és vég nélkül ének. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá a szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta és így szól. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kejhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak és így szól. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kejhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. halálodat hirdetjük, Urunk, és elvalljuk feltámadásodat, amelyek eljössz. Azért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kejhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben, Ferenc pápánkkal, Gyula püspökünkkel, és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörű kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, szent apostolokkal és minden szenttel együtt
akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Által a hőhele és ő benne, a két mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Isten szeretete kiárad szívünkbe a Szentlélek által, ezért mondjuk nagy bizalommal. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, így reménykedve várjuk az örök boldogságot, üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzek, hanem egyházat titét, őrizd meg szándékod szerint békében, add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor.
Istenünk, Te bőségesen árasztod egyházadra mennyei ajándékaidat. Őrizd bennünk a kegyelmet, amelyet adtál, hogy a Szentlélek belénk öntött ereje mindenkor elevenen működjék, és a lelki táplálék gyarapítsa bennünk a kegyelmi életet, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Uram, hallgass meg könyörgésünket. És a mi kiáltásunk jusson elé. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Könyörögjünk. Mindenható Atyánk, szentséges Urunk, örök Isten, kérünk, áld meg ezt a keresztet, hogy az emberek üdvössége és menedéke legyen. Erősödjék általa a hit, gyarapodjanak a jó cselekedetek, nyerjenek megváltást és üdvösséget a lelkek. Legyen vigaszunk, oltalmunk és menedékünk ellenségeink gonosz támadásai ellen, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Urunk Jézus Krisztus, áld meg és szenteld meg ezt a keresztet, ezzel ragadtad ki a világot a gonosz lélek hatalmából, ezen szenvedve győzted le a bűnre csábító sátán, aki örvendezett az első ember bukásán, miután az evett a tiltott fáról. Áldja és szentelje meg ezt a keresztet az Atya, a Fiú és a Szentlélek, hogy akik az Úr Jézusra gondolva meghajolnak és imádkoznak ezelőtt a kereszt előtt, testi-lelki erőt és üdvösséget nyerjenek, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Alleluja, alleluja. Istennek legyen hála. Alleluja, alleluja. Mindenkit szeretettel várunk egy kis vendégségre, megkínálunk mindenkit egy pár halakkal és egy kis innivalóval. Azt szeretném kérni, hogy a székeket mindenki, amelyiken ül, az vigye vissza a terápiára, a fiúkat pedig arra, hogyha véletlenül marad, akkor jöjjenek érte vissza. Szeretném megköszönni a nagyon szép ünnepi misét az atyának, és én is azt kívánom, hogy használjátok
keresztek Isten áldásával. További szép ünnepést kívánok. Köszönjük szépen! Először menjünk